Sziasztok, Sherlock Holmes vagyok, a háznyomozó. Ahogy látszik, új a külső, új a design, megfiatalítottam a karaktert. Családi házak vásárlása előtt, vagy éppen felújítása és korszerűsítése előtt járok ki házszemlékre, ahol profi műszereimmel körbenézem az épületeket, és elmondom róluk a véleményemet. Szinte hetente jön olyan levél, amiben jelentkeznek hozzám segítségnek, tanoncnak, kérve, hogy oktassak, osszam meg a tudásomat. Nem azért utasítom vissza ezeket, mert ez annyira titkos lenne, egyszerűen nincs időm és erőm hozzá, hogy tanítványokkal foglalkozzak. Amit tudok, az annak az alapja a könyves apám mellett eltöltött gyerekkor, utána a technikum, végig dolgozott nyarak, tervezőépítészként közel 30 év, kivitelezőként eltöltött közel 15 év, 2 saját kezüleg felépített családi ház. Kihagytam valamit? Ja igen, az építész diploma, ami szinte semmit nem adott ehhez a papíron kívül. Ne értsetek félre, de attól, hogy valaki építészként diplomázott, itt nem jelent szinte semmit. Valóság nagyon más, mint ami a tankönyvekben szerepel, és hatalmas rutin kell ahhoz, hogy tudd, mit kell nézned, és mi az, amit látsz valójában. Ez nem kioktatás, ez tény. Emiatt aztán úgy döntöttem, hogy a Könyvkeres csatornámtól külön indítok egy videós csatornát is, ahol a házszemlék során készült videókat kapjátok meg kvázi oktatás formájában. Tőlem megszokott módon közérthetően, de szabadszájúan. Ezek a videók a mezei házvásárlók részére is hasznosak lehetnek egyébként, mert mutatom, hogy mikre kell figyelni, miből mi következik. Nemrég készítettem biztonsági mentést, közel 400 000 fotóm van házszemlékből, több mint 3000 videóval. Ezeknek egy része külön mappába került, mert érdekes a témája, vagy vicces, vagy éppen oktató jellegű, vagy esetleg a régi korokból maradt ránk valami fura megoldás, ami érdekes lehet szintén. Nem lesznek hosszas magyarázatok itt ezen a csatornán, azokat továbbra is majd a Könyvkelesen fogom csinálni, sok esetben felhasználva ezeket a videókat is. Itt nincs kommentelés, mert egyszerűen nincs időm és kedvem ahhoz, hogy ezzel is foglalkozzak. Akinek kérdése van, a háznyomozó.hu vagy a könyvkel.hu weblapon talál egy kérdez menüpontot, ahol ezt felteheti, írásban, podcastben vagy videóban megkapja rá a választ. Tartsatok velem, nyomozzunk együtt!